Testvéreim és barátaim, mély tisztelettel köszöntök mindenkit, aki az idén is eljött Erdővidék központi ünnepségére, ahol emlékezzünk a 48-49-es forradalomról és szabadságharcról. Amikor szétnézzünk az életünk útjának bizonyos állomásain, honnan tudnánk példát meríteni, általában az elődöktől tesszük azt. Mert vannak dicső elődeink, 100, 500 vagy 1000 év távlatában is. Most viszont azt mondom, hogy vegyünk példát az utódainkról. És azokról az utódokról, akik itt vannak. Azok a diákok, azok az ifjak, akik évről évre eljönnek velünk ünnepelni. Akik ott voltak hóban, fagyban, napsütésben és bodvajban, és akik ott voltak a tegnap is, miközben végig zuhogott az eső. Azokról a diákokról, akik előttem állnak és akik mögöttem állnak, és akik az idén 4. alkalommal hozták le óriás zászlóinkat, hogy feldíszítsük vele ezt a földbe szúrt sziklakartot. Bajkó Lajos bazaltoszlopától eljöttek eddig a gránitoszlopig, ahol ez a földbe szúrt sziklakard minket, magyarokat, erdővidékieket, székelyeket, mint egy ide horgonyoz, ide köt ehhez a szülőföldhöz. Éppen ezért mély tiszteletemet fejezem ki irántuk, és szeretném, hogyha közvetítenék a szüleik felé, akik felöltöztették őket népviseletbe, ünnepi viseletbe, hogy köszönjük ezt a gondoskodást, és jövőben még többet lássunk székelyruhába itt. Azt látjuk, hogy ezek a diákok, akik eljönnek Bodvajba, és akik itt vannak, osztoznak velünk a felelősségben. És a kulcskérdés a mai nap pontosan ez a felelősség. Hogy miért vagyunk mi felelősek. Szabó Dezsőtől, a Budapest II. Világháborús ostromában meghalt írótól, a 30-as évek írófejedelmétől tudjuk, hogy minden magyar felelős minden magyarért. És ez a mondás, amit oly sokszor elmondunk és elhangzik, ez már történelmi jelentőségi, hiszen eltelt közel egy évszázad születése óta. De ha belegondolunk a dimenziójába, akkor stratégiai jelentőségi is. És akkor itt mi 2021-ben hogy tudjuk ezt lebontani a mi mindennapjainkra, a mi erdővidéki valóságainkra. Úgy tudjuk lebontani ezt a felelősséget, hogy itt élünk Erdővidéken, amely körülbelül 11-12% a Háromszék magyar lakosságának. És a Magasorán Háromszék, Kovászna megye magyar lakossága szintén 11-12% a románi magyarságnak. Ha ezeket így lebontjuk, akkor mi Erdővidéken 1%-a, ha vagyunk a románi magyarságnak. Azt is mondhatjuk, hogy nem számítunk olyan sokat. De mennyire, hogy számítunk? Mennyire, hogy számítunk, amikor ott kell lenni a fontos lépéseknél, és a fontos életünket meghatározó döntéseknél. Ha lebontjuk ezt a felelősséget, akkor azt mondjuk, hogy ezt a felelősséget akkor gyakoroljuk, amikor kórházat tartunk fenn, hogy ennek a körülbelül 30 000 embernek, aki itt van az Olton innen és az Olton túl, és most üdvözlöm az ürmösi barátainkat is, kórházat, egészségügyi ellátást tudjunk biztosítani. Akkor is felelősséget vállalunk, amikor ennek a mentőszolgálatát fenntartjuk. Felelősséget vállalunk mindennapok apróságára lebontva, amikor a közszállítási vállalatunk minden erdővidéki diákot reggel behoz az iskolába, délután hazavisz, minden munkásembert otthonról elvisz a munkahelyére, hazavisz, és az utazót elviszi, hogy ügyes bajos dolgát elintézze. Felelősséget vállalunk akkor, amikor fenntartjuk a középiskolánkat egyetlen Erdővidéken, és folyamatosan próbáljuk fejleszteni, hogy minden erdővidéki 8-ot végzett diáknak vonzó helyszíne legyen továbbtanuláshoz. Felelősséget vállalunk akkor, amikor létrehozzuk a tűzoltóállomást, és segítünk a működtetésben és az önkéntesek működtetésében, hogy a bajba jutotthoz ne 50 perc, ne 1 óra alatt jusson el a segítség, hanem 10-15 perc alatt, mert tudjuk, hogy kétszer ad az, aki gyorsan ad. De az idén a felelősségnek egy másik szintje is megnyílik, amelyet az idén kell felvállalni. Sokszor elmondták, hogy sorsdöntő választások előtt állunk, a mostani valóban az. Egyrészt azért, mert hogy az elmúlt népszámlálás adatai kiderítették, hogy ha az eddigi arányban veszünk részt a sorsdöntő szavazásokon, akkor az 5%-os küszöb elérése igencsak kérdéses. Éppen ezért oda kell álljunk minden megmérettetés elé, amely elé zászlót bontottunk és zászlót bontunk, mert egy hosszú nyári-őszi hadjáratra készülünk. Nagyon fontos ez a felelősség felvállalása,
mert azt látjuk, amit a parlamenti képviselő úr is a beszédében elmondott, hogy minket, magyarokat már a parlament szívében is támadnak, onnan is ki akarnak tenni, és senkinek ne legyen kétsége afelől, hogyha nem lesz magyar képviselete Székelyföldnek, akkor egyetlen egy román párt képviselete sem fog azzal lefeküdni és azzal kelni, hogy vajon székely magyaroknak, az erdővidékeknek mit tudunk segíteni. Éppen ezért a felelősséget az idén, június 9-én is, szeptember 15-én is, szeptember 29-én is, és decemberben is fel kell vállaljuk, hogy ott legyünk, ahol döntenek, ahol rólunk is döntenek, de hogy ne dönthessenek nélkülünk. Megcsináltak itt a kardok, és több versben is benne vannak a fének, a lánc, amely súlyosabb, mint a kard. A kard, amely fényes acél. A fémek valahogy minket, magyarokat, katona nemzetet körbenesznek. Az idén viszont két súlyos fémmel kell megküzdködjünk. Az egyik az ólomsúlyú magyar közöny, a másik pedig a hamisan fénylő román arany. Mind a kettő ellen fel kell vegyük a harcot, azért, hogy azt a kardot jövőben is kivonhassuk, és nem ártó szándékkal, de a dicső múltnak megcsillanthassuk itt, ezen a keresztúton, vagy bármilyen más helyszínen, ahol a nemzeti történelmünkre emlékszünk. És kedves barátaim, miután megköszönöm megtisztelő figyelmeteket, egyetlen egy jelszót mondok, ami sokszor elhangzott az elmúlt századok folyamán, nincsen hátra, mint előre.